Sziasztok! Képzeljétek, kaptam egy doboznyi kincset, mégpedig egy jó adagnyi retro újságot, képregényt, mindenfélét, nagyon érdekes és vegyes dolgok vannak benne. Én már nagyjából átnéztem, mindjárt meg is mutatom nektek. Egy kedves ismerősöm szólt, hogy letakarítja a padlást, és hogyha szükségem van néhány dologra, a lomból, akkor menjek és válogassam ki. Na hát én kiválogattam. Hát némelyik újság eléggé viharvert, de nem baj, most az a cél, hogy megörökítsük az utókornak, hogy milyen cuccok is voltak annak idején. Na hát akkor nem is szaporítom a szót, kezdjük egy ilyennel, ez egy kis notes. Hát ezt csak azért hoztam, most ezt annyira nem fogom fellapozni, mert ilyen privát dolgok vannak benne. Azért mutatom meg, mert régen voltak ilyenek, ilyen mindenféle alakú noteszek. Ezekbe előszeretettel írkáltunk, rajzoltunk, és ugye az emlékkönyveket is kölcsönadtuk a barátainknak, hogy rajzoljanak, írjanak bele emlékeket. Na, itt van ez a Sebaj Tóbiás történetek című kiadvány, második száma, ezt biztos ismerik sokan, 34 forintba került annak idején. Nekünk ilyen nagyon sok az óvodában volt található, ott szerettem meg őket, bár nekem nem vettek ilyet a szüleim, ez valahogy kimaradt, csak a TV Macis, ez a cakkos változat van meg. Na hát ide le fogom lökni őket a szőnyegre mindet. Na itt van egy kis érdekesség. Balázs Piri Balázsnak, Fábián Istvánnak és Rózsa Tamásnak volt egy ilyen sorozata. Ez a kifestőkönyv kisiskolásoknak, amelyet az Ifjúsági Lap és Könyvkiadó adott ki 87-ben. Na ezt is ott a padon találtuk, de nekünk megvolt ez. Ez egy másik epizódja. Pontosabban ez a testvéremé volt, ezt egy videóban már bemutattam. És hát ha minden igaz... Ja igen, itt van. A hátulján ugye itt vannak, hogy milyenek jelentek már meg. Hát valószínűleg ez a 4 volt, bár nem tudom, lehet volt több is. Tehát ez a 3 plusz ez. És akkor nézzük. Ja és igen. És ebbe még belecsempésztem néhány dolgot, amit szintén ott találtunk a padon. Hát ez például egy nagyon régi pénztárca. Hát sokunknak ilyen volt, ilyet vittünk a strandra, bazárokba, trafikokba, mindenhol. Ez csak ennyi, egy kis csattos. Nem tudom, hogy van-e még árulnak-e ilyen egyszerűt manapság, na mindegy. És lényeg, hogy a padon ez a srác talált néhány beragasztatlan matricát, ez egy kártyanaptár, mégpedig az Állatok a ház körül című Lutra albumból, ami nekem megvan, és néhány matrica még hiányzik, hát nem sok, csak pár darab, és ez például 149-es, és át fogom nézni, és ha esetleg van olyan, ami itt megvan, azt szépen beragasztjuk, ugyanis itt van az albumom is. Na de ezt majd később. Itt egy kártyanaptár. Egy 1992-es. Ilyen kis télies. Hát és ez így nézett ki, hogy itt volt a kiszínezett rajz, itt meg, amit ki kellett színezni. Hoppá, még egy Lutra matrica. Nici Mackó GMK szállítás. Ez csak ennyi volt, pár oldalas, és színezésre buzdított, valamint a helyes közlekedésre, és megtanította a gyermekeket, meg egy kis versike is, úgy látom, volt hozzá. Jó. Na nézzük, mi van még. Hoppá, itt a Flintstone családból. Ezt ugye egy külön skandilap sorozatban bemutattam. Ó, pont le van szakadva, hogy hanyadik száma a Flintstone-nak. Ez nem volt egy hosszú életű, úgy emlékszem. A Manócska füle. Kandi könyvek. Na, erről nem is hallottam, 98 forint. Nem volt egy hosszú életű a Flintstone család kandilap. Hát néhány oldalba belenézünk. Bobó külön szám. Igen, ilyenek is voltak. Elég tűrhető állapotban van. Majd átnézem mindet, lehet, hogy egyet-kettőt el fogok adni, amire nincs szükségem. Ez valami viccek. Jó, ezt hagyjuk.
Na nézzük, mi van még. Van itt egy Tini Ninja képregény is. Mégpedig 92/2. Szerintem ez nekem meg sincs, úgyhogy ennek nagyon örülök, hogy megtaláltuk ebbe a padlás leletbe. Nem rémlik, hogy ez a szám meg lenne. És ez is nagyon jó állapotban volt. Hát azt mondta ez a fiatal ember, hogy ezek közel 40 évig pihentek a padon. Ezek a újságok nagy része érintetlenül, és ez látszik is. Jó, ennek nagyon örülök. Még egy Tini Ninja, na hát én kiveszek többet is innen. 92/7-es szám. Ezt úgy látom át is indigózta. Lehet látni. Jó, még ilyen is van benne, nézzétek. Van valamilyen társas játék. Meg lehet nyerni Smarties-os pólót, nagyon klassz. Igen, ez sem rémlik. Starlet, ez is egy képregény volt, azt hiszem ezt is bemutattam egy sorozatban. Teknőc posta. Na, itt lehetett levelezni. Miskolcról, Pestről, Mucsi, Budapest, Szolnokról írtak az akkori gyerekek. Na és van itt Nils Horgenson is, a 14. szám, ennek nagyon örülök, mert ebből nekem csak egy van, ha jól tudom. De bár lehet, hogy azóta már beszereztem, már most nem emlékszem hirtelen. De sokáig egy kiadványom volt, pedig nagyon szerettük a Nils Horgensont rajzfilmbe is, és újságba is. Oké. Na ez viszont nekem megvan, úgyhogy ezt valószínűleg el fogom adni. Ez a 4. szám. Hát tűrhető állapotban van. 69 forintba került annak idején, hát nem mennyiért fogom eladni. Igen, jó. Aztán van itt Garfield 91-ből, a 9. szám. Inkább ebbe az időbe kezdtem vásárolni. Ó, de jó kis poszter, még poszter is van benne. A Garfield képregényeket is nagyon szerettem. Az elsők között gyűjtöttem a Garfieldot. Mármint, hogy a Garfield is az első önképregények közé tartozott, amit megvettem gyermekkoromban. Ez a Mickey magazin 87-es, és a 11 novemberben jelent meg, 38 forint volt. Ez nekem megvan, sőt 2 példányom is van belőle, úgyhogy ezt is el fogom adni szerintem. És én ekkor 5 éves voltam, és hát pont ebben a helyiségben, ahol most itt válogatok, emlékszem gyermekként, hogy itt lapoztam ezen a kanapén, és évek múlva bukkantam rá, pontosabban megismertem ezt a borítót, és tudtam, hogy ez nekem megvolt, és sikerült megszerezni. És az az érdekes, hogy ebből 2 szám jelent meg, még egy sárga, az is megvan, és utána pedig már nem, mármint Magyarországon, és utána nem Mickey magazin, hanem valamilyen más néven még megjelent néhány kiadvány, és utána pedig a Mickey egér, vagy Mickey Mouse néven, nem is tudom, na itt van az Alf. Hát ez egy kicsit eléggé szakadt, sajnálom, mert az Alfot is nagyon szeretem. Nem baj, ezt már félre is teszem. Van itt még kérem szépen Transformers, ennek örülök, 91/4, száma, Pókembert reklámozzák. Elég vaskos volt, 50 oldalas volt a Transformers. Fű. Nem voltam képregényben nagy Transformers rajongó, inkább rajzfilmben szerettem. Robot Zsaru is van, 91/4. Na nézzük. Robot Zsarut se kedveltem, mármint képregényben. Nem is kaptam gyermekként, felnőttként sikerült megvennem pár számot. És filmben viszont imádtam. Na itt van ez a Berci, erről még nem készítettem videót, de fogok, sőt most hát, hogy már anyagom is van belőle. Ilyen is volt, hoppá, na ez mi? Poszter, mindjárt megnézzük. Ez micsoda? Ja, szerintem ezek tuti poszterek a képregényekből, aha. Nézzük csak. Valami olyas. Ja, Nils Horgensonból, itt van Nils Horgenson. Nils poszterek.
Na, ilyen is van. Úgy látom, ezeket kiszedték és így megőrizték. És még van egy. Ennyi. És itt van ez a szakadt Mickey Egeres poszter. Hát talán valaki ráismer, akinek megvolt, és aki ki is tette a szobája falára. Nekem éveken át egy bucimacis poszter díszítette a szobám falát, Guns N' Roses poszterekkel együtt. Röhögték is a barátaim, amikor jöttek vendégségbe. Kicsit nagy volt a kontraszt a bucimaci és a Guns N' Roses meg a Metallica között. Na de se baj. Ezt a Bercit meg nem ismertem, ezt én felnőttként ismertem meg, hogy ilyen is volt. Na, nézzünk itt innen a jobb oldalról. Kandilapokkal majd később foglalkozom. Skandi Maci augusztusi szám, 49 forintért, évszámot nem látok. Első évfolyam 5. szám, ez Krenner István rajza, grafikája. És ez egy kisméretű rejtvényújság volt, roma viccek. Viccekkel, képregényekkel, stb. Együtt. Na innen, ebbe most belemarkolok és kiszedek egy jó adagot. Ezt félreteszem, ez lényegtelen. Na, találtunk a padon ilyet is. Kérem szépen, ez füzetfedő volt. Biztos emlékeztek rá. Ez csak annyi volt, hogy beledugta az ember a kis füzetet, és kiszedtem mindegyikből legalább egy darabot, hogy meg tudjam mutatni, hát ha emlékeztek rá. Volt ilyen is. Az például egy Disney-s, Dagobert bácsival. Fú, kicsit büdös, ilyen gumiszaga, vagy nem is tudom, milyen szaga van. Ez egy misimókusos, magyar vonatkozású, szintén ebből van 2. Aztán egy ilyen barnás, Mickey Egeres, ez góliátos. Jó szaga van, fú, nagyon erős. Jó, hogy nem érzitek. És még egy Mickey Egeres. Ja, meg még van itt egy. Ez viszont egy Mickey Egeres, nem tudom. Ja, ez is füzetfedő, jó. Oké, azt hittem kis tasak. Na, itt van még egy Nils Holgersson. Érdekes, hogy nincs a borítóján számozás, ugye ez hanyas kiadvány volt. Nem tudtam egyébként, hogy a Nils Holgerssonban is voltak poszterek, de ezek szerint, hát látjátok, volt. Nagyon jó. És ez mi? Képeslap? Aha. Levelezőlap. Csatlakozz a Nils Holgersson klubhoz. Ó, ilyen is volt. Ha belépsz, 10 füzet áraért megkapod a Nils Holgersson képregény 11 folytatását. Tagsági igazolványt küldök. A tagok között minden hónapban ajándékot sorsolunk ki. Nyáron pólóingről integet Nils Holgersson, télen kötött sísapkáról, pocok köszönt rátok. A vadludak veletek lehetnek tollon, jegyzett füzeten, jelvényen. A klubtagoknak meglepetés, a tagi díj egy évre 380 forint. Várom válaszolod, pontosan add meg a címedet, ha van kedved, rajzolj az üres oldalra, figyeld a tévét minden kedden, pocok. Nagyon jó. 2 forintos bélyeghelye. Tök jó, hogy ilyen is volt. Nagyon jó. Ezt nem tudtam, ez új info számomra. Jól van. Na, hát csak visszatérünk, úgy látom, a képregényekhez. Rózsaszín Perc 28. szám, 0 felügyelő. Ebbe viszont nem volt. Ebbe is voltak rajzok, rajzoltak. Például itt van Paksi Anita, Bakony Szombathelyről. Aztán Harvai Anna, 7,5 éves Esztergomból a rajzaik. És itt is van 2 rajz. Németh Attila Szombathelyről. Horváth Hédi Bágyog szobát. Hú, érdekes nevű település. Nos, még egy rózsaszín párduc, a 29-es szám, és itt is van egy. Az már nem kandilapként került forgalmazásra. Na, még 2 rajz. Antal Balázs, Székesfehérvárról és Dunaújvárosról Őri Éva. Jó, hát nem fogom mindet elolvasni. Igen, ez is tűrhető állapotban van, jó. Na, pillanat, ezeket is ide lepakolom, közelebb húzom, nézzük, csak itt beletúrunk. Hát van itt még Dörmövődömötör, többnyire Tumák, Fantom, Nils Holgersson. Hát igen, többnyire a képregényeket vettem ki, úgyhogy ez egy ilyen kandilapos videó lesz, ha nem haraguztok. Egy gyanús állás, rózsaszín párduc 11-es szám. Jó állapotban van.
Bobó. Na, 41. szám. Benne 16 oldal levelezés. Na, lehetett levelezni. Kíváncsi vagyok, hogy követőim közül hányan leveleztek. Mi leveleztünk, néhány gyereknek írtunk és vissza is írtak. Na, itt vannak a címek. Beregszász, Nagyvárad, Nyéklátháza, Vác, Budapest, Puszta, Szabolcs, írtak mindenhonnan. Sopron, Tiszatenyő. Jó, sokan akartak levelezni. Egyet elolvasok, jó? Csehszlovák, 9 éves kislány vagyok, 4. osztályos, hajam szőke, szemem kék, szeretek olvasni, tévét nézni, sportolni, hobbim a bélyeggyűjtés, kedvenc együttesen bikini, Ergo. Oké. Ó, valaki még fényképet is küldött, itt is van. Bélyeget gyűjtök, sokan azt írják. Sportolnak, rajzolnak, szalvétákat gyűjtenek, hát igen. Ez volt akkor a nagy divat. A Nagy Erdő Tűzbobó 40. számában. Ó, ilyen BMX-et lehetett nyerni, ez nagyon szuper volt. Imádtuk. Nekem nem volt, szerettem volna. Ó, és itt rajzoltak is Tatáról, Győrből, Budapestről érkezett rajz, és Pécsről is. Kun József rajzolta ezt a legutóbbit. Oké. Na, 37. Bobó szám. És itt egy órarend. Jó van. Kandi konyha sült alma recept is volt benne. Még egy Bobó. Hát ez jó kis begyűjtés volt a padról. Imádom a kandilapokat ugyanis, nagyon. Gyűjtöm a mai napig. Góliát. 91-ből. Szíves bocsok. Ez rajzfilmben is elég alacsony, aranyos volt. Nem is tudom, hogy a TV1-en vagy a TV2-n lehetett látni. Hát ez meg mi? Papírmacsek, ki lehetett vágni. Az igen. A Bermuda háromszög. Na, az ilyesmi cikkeket szerettem. Igen, így ilyenek voltak a Góliát posta levelező részleg. Szeretnék levelezni fiúkkal, lányokkal. Nevem Guba András, 11 éves vagyok. Szeretem az állatokat és bélyeget gyűjtök. Szolnoki fiatalember. Jó. Na, még egy adagot. Nézzünk csak meg. Tumák. Tumákom nem volt, ez a 3. szám. Ez se volt egy hosszú életű képregény. Na, még rajzoltak is. Bonyhád, Budapest, Tatabánya. Nem voltam oda ezekért az indiános képregényekért. Ó, és itt van Tom és Jerry. Júj, ez egy nagyon szétszaggatott, vagy egérrágta, nem tudom, úgyhogy fertőtlenítés jön ezután. 8. füzet. Ó, és a Niveát reklámozták. Nivea krém, véd és gondoz. Aha. Drupi. Oké. Ez egy fokkal jobb állapotban van, ez a 10. füzet, 5. füzet. Erről is készítettem egy videót, ezt is bemutattam egy videóban, még persze a régebbi csatornámon. Ha érdekel valakit, ott le van írva minden adat, hogy hány kiadvány volt, meg néhány jellemző dolog. Na, ezek régi játékok. Rexi. Na, azért belelapozok. Hát ha rábukkanok valami kis érdekességre, közepén, az elején vagy valahol. Imádtuk egyébként a Tom és Jerryt a tévében. A Hupikék, Törpikék és az Alvin és a Mókusok idején futott az is a televízióban. Hát óriási volt, nagyon szerettük. Mikor láttam a tévében, is van itt mozaik is 88-ból. Mikor láttam a tévében, akkor ugye mindig bekarikáztuk. Csak hát gyorsan lement, ugye rövid volt egy rész, aztán nagyon hamar vége volt. A Tom és Jerrynek nagyon szerettük, hát én Atomanti rajongó voltam, de szerettem, nagyon jó volt. Még egy mozaik. Mozaikom nem volt soha.
De egy videót erről is szeretnék már nagyon régóta, kis történetéről, hogy mikortól létezett, meddig létezett, milyen történetek voltak benne, stb. És itt van az előre tolt helyőrség rejtő sorozat. A rejtőt se szerettem ugyannyira, 8 forintba került egyébként. Nem tudom miért, de vannak rejtőkönyveim, de elnézést a rejtő rajongóktól, de nekem valahogy unalmas volt, lehet azért, mert gyermekként próbáltak rám erőltetni, nem tudom. De azért még megpróbálkozok vele így felnőttként is, hát ha be fog jönni. 91 per 10-es szám, ez a 13. szám a Supermannek. Ilyen is volt a padon, nagyon jó, 55 forintba került. Superman rajongó vagyok egyébként, és Batman rajongó, és mégis ebből alig van képregényem. Egy-kettő van meg csak. Tehát visszatérve az Atomantira, hát fergeteges volt. Itt a Phantom második száma. Ezt se szerettem képregényben, mert fekete-fehér volt, illetve az elején. Azt hiszem később már színes lett. Én magam színeztem ki színes ceruzákkal gyermekként, és még egy Nils Horgenson. Szóval az Atomanti az úgy volt, hogy talán a 90-es évek elején, igen, úgy emlékszem, az elején került a televízióba. Készítettem róla egyébként arról is egy videót. És ugye először mindig lement az Atomanti, tehát 3 rajzfilmet adtak abba a blogba. Atomanti, utána, ha jól emlékszem, a Mormogiék, és az utolsó volt a Cukorfalat, tehát ez a 3, és azt hiszem ez is William Hanna és Joseph Barbera rajzfilm volt, és mind a 3 nagyon jó volt, és mind a 3 mégis különálló, különleges. Tehát Atomantiba ugye olyanok akartunk lenni gyerekként, mint Atomanti, szuperhős, győzni akartunk, legyőzni a gonoszat, repülni akartunk. Tudtunk vele azonosulni, ugye kicsi volt Atomanti, kis gyerekként. Itt van egy Nesquik reklám. Aztán a Mormogiékban pedig a családdal, ez a tipikus ilyen vidéki, amerikai család. Ilyen kis suttyók voltak, na még egy kivágni való. És az is vicces volt, ahogy mormogott a papa, ilyen hülye hangja volt. És ott volt a kisfiú, akivel a fiúk azonosultak, aztán a kislány, akivel a lányok, aztán a mama, és mindenkit elrendezték. Olyan volt, mindenkinek elrendezték a sorsát, olyanok voltak, mint Elbandiék a rémrendes családban, szerintem olyasmi család voltak. Mickey Egér, 90/3, nagyon jó, imádom Mickey Egeret. Gondolom ezek a öntapadó címk, ezek már nincsenek benne valószínűleg, de hát ha. És a Cukorfalat a végén meg megint egy, vidám zsebkönyv, ezek is nagyon jók voltak. Megint egy szuper mese volt egy nénivel és a kutyájával. A kutyának olyan hangja volt, mint Matlénak, hogy is hívták már a magyar változatban. Mardell, azt hiszem Mardell, vagy valami ilyesmi volt. Ilyen nem is tudom, ilyen fura, nagyon hülyén kacagott, gyermekként tudtam utánozni, de ma már nem. És ott a kutyával kikezdtek betörők, rablók, mindenféle rossz ember, és hát megvédte a nénit és az otthonát, kibabrált mindig a rossz fiúkkal. Szuper kis, nagyon vicces mese volt. Különleges történetek voltak, tehát mind a 3 egyedül is megállta a helyét, de így egybe kaptuk ezt a szuper csokrot, így nagyon imádtuk ezt a 3 mesét. Na itt van egy jó adag Nils Horgenson, ez az 5. szám, ez a 6., úgy látom itt sorban van. Hát Nils Horgensonból van bőven. És hát a közben már ilyen régi mesékről beszélek, az Alvin és a mókusok is. Nagyon jó volt, nagyon szerettük, amerikai rajzfilm ugye, és ez manapság is divatos, ismerik a gyerekek, mert számítógéppel animált meseként ugye megcsinálták, meg hát mozifilm is született belőle, szóval felkapták, mint több régi mesét. Viszont nekem ez annyira nem tetszik. Hát jó, persze belenéztem a gyermekeimmel, ők imádják. Hoppá, na mi van itt? Figyelmesen töltsd ki a kérdőjét, pocok. Úgy látom, hogy pocok szokott üzenni a gyerekeknek. És itt van még egy poszter. Poszter. Ezt erre nem emlékeztem tényleg, hogy poszterek voltak ebben. 11. és 12. szám. Tehát az Alvin és a mókusok, persze biztos jó, és ugye a hupikék, törpikéket is megcsinálták.
új változatban, mozifilmben, de nem olyan jók, nem tetszenek. A kézzel rajzoltak, itt van a kis Manó, aki kicsivé varázsolta Nils Holgerssont. A kézzel rajzolt mesék szerintem sokkal jobbak, sokkal szebbek, rengeteg munkát fektettek bele, ugye évekig készültek régen az ilyen mesék. Na, innen kihalászok, mindjárt jön a Dörmögődömötör, akit érdekel. Ez egy 91-es szám, megint Miki Egér. Egy kis társasjáték. Nagyon szerettem régen ezeket a Disney képregényeket. Olvastam állandóan, megnéztem a rajzaikat. Animátor szerettem volna lenni sokáig, és sokáig nézegettem a rajzokat, próbáltam leutánozni, lemásolni. Ez a Flintstone család második száma. És itt van a DuckTales, ami nekem megvan kétszer is, tehát 2 ilyen számom is van, az első szám. Úgyhogy ezt is értékesítésre fogom bocsájtani. Itt van a Csipet csapat, kalandjai és a csemeségből. Jó. Na nézzük ezeket a nagyon viharvert dörmögőket. Kíváncsi vagyok. Ezek nagyon rossz állapotban vannak. Hát ezeket lehet el is fogom dobni majd a videó elkészítése után, mert hát nézzétek, hogy meg van kankarodva. 7 forint 50 volt és szeptemberi szám. Arra vagyok kíváncsi, hogy a melléklet benne van-e még. Nézzük csak. Jaj, egyébként ekkor tájt egy pillanat. Azt nézem, ki is volt a szerkesztő. Igen, Döbrentei Ildikó volt, ott van, a főszerkesztője, aki ugyebár Levente Péter felesége, és képzeljétek, én jóba vagyok velük. Meglátogattam őket az otthonukban 1-2 éve, és nagyon kedvesek voltak, és beszélgettem Döbrentei Ildikóval. Ugye ő írta az Égből pottyant meséket, a történeteket. Azt hiszem a gyerekek ötletei alapján, vagy valami ilyesmi volt. És na, itt is lehetett lebelezni. És nagyon kedves házaspár. Szuper otthonuk van, nagyon szép házban élnek. Na itt a melléklet. Ki lehetett vágni, és behelyezni őket ide. Nem tudom, hogy ezen kívül volt-e más melléklet benne, de már iskolás vagyok. De ebben megvan. Szóval ő volt egy időben, jelenleg Dr. Petra, a főszerkesztő a Dörmögőnél, mert még mindig létezik. Ugyebár. És képzeljétek, még én is szoktam írni. Én már 10. éve, hogy írok a Dörmögőbe, mert egy videóban már említettem, hogy a másik hobbim az írás. 10 éve írok nekik, és nagyon színvonalas még mindig. Ez egy decemberi szám. Azt hiszem, ez nekem megvan. Na, mindjárt meg is nézzük. Igen, ebbe a melléklet egy karácsonyi Betlehem volt. Egy betlehemes kép. Hát lehet ki van belőle szedve, mindjárt kiderül. Nem, itt van. Itt van. Csak nekem jó állapotban van meg. A 3 királyok. Igen. És egy ilyet lehetett összerakni belőle. Jaj, de szerettem ezt gyermekként. Mindig össze is állítottam az ilyeneket. Mindig csináltam ilyen betlehemeket. Vagy magamtól, vagy az újságból, amiket ki lehetett szedni, kivágni. Hát igen, ez egy karácsonyi elnézést, hogy lassan haladok a lapozásával. Ajándékbontás. A télapó fenyődíszek. Igen, jó. Na és nézzük, az még nem az utolsó, van még néhány dörmögő benne. Ilyen kisméretű volt. 88-as szám, jó régi. Nagyon sok gyermekmagazin létezett régen egyébként, és sorra megszűntek. És amik utólag megjelentek néhány éve, Kiskobold, meg nem is tudom, azok is mind megszűntek nagyon hamar, mert a szülők nem veszik, tehát a szülők tehetnek inkább róla. Én a Dörmögőtől is tartok, hogy az pedig már egy kuriózum, mármint egy hungarikum lassan. A Dörmögő, de én félek tőle, hogy ha csökken a népszerűsége, mert ugye a szülőkön múlik, tehát a gyerekek azok hiszem, hogy színeznének, átlapoznának egy ilyen kedves újságot. A szülőkön múlik, hogy megveszik-e vagy sem. Na nézzük a Dörmögőt, ezeket a rejtő újságokat meg majd később, szintén 88. Úgyhogy kedves szülők, vegyétek a gyerekeknek az újságokat, mert meg fognak szűnni. Hát egykor a Dörmögőbe nagy múltja van, 1957 óta létezik,
és olyan neves írók írtak bele, mint például Csukás István, Vörös Sándor, Lázár Ervin, Bálint Ágnes, ugye, ki még, Kántor Zsuzsa, Gyárfás Endre, ugye a Dörmögőik kalandjainak az írója. Nagyon sok név, nagyon sokan írtak, neves magyar, Kányadi Sándor, neves magyar meseírók. Kedves versek, mesék voltak benne. És még ma is létezik. Jövőre lesz 70 éves, ha jól számolom. 70 éves lesz jövőre a Dörmögő Döntőr. Ó, egy melléklet, egy nyuszi. Jaj, de jó, ez egy tojástartó. Így néz ki, összerakva. Nagyon aranyos. Igen, voltak hasonló tojástartók régen, húsvétkor. Ez pedig Marék Veronika képregénye, ezt is szerették sokan. Koltai Éva rajzolt. Egyébként Koltai Éva nagyon jó grafikus volt, én nagyon szerettem, és még egy tojástartó. Ja igen, hát a grafikusokat is említhetnék. Mondjuk azokat kevésbé ismerem, a régi grafikusokat, akik a Dörmögőbe alkottak. Nagyon klassz, hogy megvan a melléklet. Jaj, ez pedig Györfi Anna, igen, na hát ő egy neves grafikus volt. Rengeteg mesekönyvbe illusztrált, ezt is ő rajzolta. Fel lehet ismerni a stílusát egyébként. Jaj, erre emlékszem. Március 15-én egy ilyet én is kivágtam, és csinálni kellett ezt a kis huszár kalapot, vagy micsodát. Jó. Na, Rejtő Jenő sorozatból, ezeket lehet, hogy értékesítésre majd eladom, mert hát, nekem nincs rá szükségem. Második rész, első rész. Ja igen, ez az elátkozott part, az előretolt helyőrség. Aztán van itt a Neutron Akció teljes képregény. Van egy ismerősöm, aki imádja ezeket a régi szkifiket. 9 forint volt. Jó hír, újra megnyílt a Mátra Mesés Ifjúsági Mozi Budapest. Na, hogy is nézett ez ki? Ja, ilyen képregény volt, aha. Oké. Aztán még egy. Piszkos Fred a kapitány. Kukancsunk bele. Még rejtvény is volt benne. Jó. A Szőke Ciklon. 9 forint. Mennyire menők voltak ezek, meg a régi indián könyvek, meg a sok delfin könyv, meg a sirály könyvek. Mindenkinek a 80-as években ilyennel volt tele a könyves polca, és ezeket már a kutya se olvassa. Jó, hát biztos néhányan még olvassák, de na, van egy ilyen is. Ez már kicsit modernebb, úgyhogy erről most nem nyilatkozom. 80 nap alatt a föld körül. Nézzük csak. Poénportja, Kunerzsébet. Kunerzsébet könyveket imádom, egyébként nagyon van néhány. Jó. Így énekzene, ez egy kuriózum. Na mindjárt, csak még ezt gyorsan átnézzük. Nils Orgenson 19-es szám. Itt egy jó kis 90-ből, egy kis naptár. Ha bekandikálsz a kis lyukon, te is ott lehetsz. Kandinak lenni jó. És akkor itt van néhány kandilapsztár. Jó. Oké. Így. 19-es Hé, ez még egyszer. Na, ebből 2 van. Akkor egy mehet eladásra. Van egy 30-as szám. Ilyen nem volt. Hát nem pont ugyanilyen gyűjtőm. 30 forint volt egy ilyen kandilapgyűjtő. És még itt a McDonald's-os kupon. Na, kivágom és megyünk a McDonald's-ba. Igen, ezt értéke. Ez egy Lutra, vagyis egy matricás album volt. Cuccioli, nem tudom, hogy kell ejteni, ez valami olasz, valami lenne. Szervusztok gyerekek, itt van, megjött a Cuccioli, vagy Cuccioli talán. És ezt valaki értékesítette, nemrég egy képregényes oldalon tele matricával. Néhány ismerősöm pedig ugyanezt kereste. Itt egy szép poszter. Na, kiposzterezhetném a garást mondjuk velük. És McDonald's reklám. 15. szám, Lasse megmentése. Ja, egyébként a gyermekemmel, a legkisebb gyermekemmel nézzük a Nils Orgensont, most járunk kb. A felénél. Volt egy kedves emberke ugyanis, aki a YouTube-ra feltöltötte az összes részét, azt hiszem 52 része van.
és nagyon jó, imádjuk. Megnéztük már a Szuper Nagyit is, a Benji, Zax és az Idegen Herceg című sorozatot, és Csengetett Milordot, nagyon sok ilyen régi sorozatot megnéztünk, és mesét. Különösen kedvencünk a Hosszú lábú apu, amiről szintén készítettem videót a másik csatornámra. Ez egy japán, azt hiszem egy japán animációs film, és imádjuk, annyira szuper a története, érzelmes, vicces is, nagyon jól van megrajzolva, remek ötletek vannak benne. Még egy Nils Horgenson. Nils Horgensonból van már bőven, lehet az összes megvan itt. Na, Dörmögő Dömötör 87-ből egy télapókkal teli borító, ez nekem megvan. Hát eladni ezt nem tudom, mert biztos, hogy ilyen vacak állapotban senkinek se kell. Szerintem én azon kevesek közé tartozok, aki a neten dörmögőt vesz, mert én még vettem dörmögőt több ezer, több tízezer forintokért, nagyon régieket, mikor még, hát gyűjtöttem őket, imádtam nagyon. De ma már nem veszek. Na, és szerintem ez a melléklet volt, nem tudom ez mi akar lenni, lehet fenyődísz. Elképzelhető, aha. Lássuk csak. Szerintem igen, így az ágra lár lehet húzni, miután így össze van ragasztva. Van itt még egy kis mamikák, és még egy. Oké. Júj, de össze vannak állva a lapjai. Na ez egy jó hosszú videó lesz, már több mint 30 perce megy. Na jó, dörmögő. Hát nézzük meg. Nem, nézzük most az énekzenét. Ez megvolt nekem is, ugyanebből tanultuk, ebből az énekkönyvből. Lássuk csak, 125 000 például 86-os, vagy 87-es kiadvány. Na nézzük. Ismerősek sokaknak a rajzok, és a bújbújzöldág, zsibzsub-kender, zsub, hinta, palinta, lánc, eszterlánc, esik-eső. Igen. Nem néztem meg, hogy ki volt a grafikusa, de nagyon aranyosak ezek a rajzok. Hát így végiglapozom. Ó, a télapó, erre emlékszem, ezt nagyon szerettem, ezt a képet, erről le is próbáltam rajzolni. Ezt le is fotózom közben. Így. Kiteszem a tévés emlékeink. Ja nem, oda nem tudom kitenni. Egyébként a tévés emlékeink nevű Facebook oldalt, ha esetleg ismeri valaki, én kezelem. Ha nem ismernétek, akkor ajánlom figyelmetekbe, oda felmerek tölteni komplett műsorokat. Erre is emlékszem, mert a karácsonyfás képre, kis karácsony, nagy karácsony. Ezekre imádtam. Tehát ott nem osztom meg, talán ezen a YouTube csatornámon megosztom, de a tévés emlékeink oldalon inkább tévével, de televíziós műsorokkal kapcsolatos dolgokat szoktam megosztani. Itt a YouTube-ra hiába, hová mégy te kis nyulacska, ingyom, táliber, stb. Ide ugye nem merem feltölteni, mert itt egy az egybe letiltanák, úgyhogy oda szoktam. Hát ott is kaptam már figyelmeztetést, de aztán le is töröltem akkor mindent, utána óvatosan újra próbáltam. Jó, na hát ennyi volt. Oké, ez volt az énekzene. Hát van itt minden, mint látjátok. 6 forintért nézzük ezt a dörmögő Dömötört. Szegény. Ott a padon éveken át. Hát ha ezek a tárgyak lennének érzéseik, akkor nem irigyelném őket. Ott a padon évtizedeken át magányosan ott megbújva könyvek és poros sarkok között, ahol egerek rágják őket. Szegények. Néhány ezt a dolgot mesébe meg is írták. Azt hiszem Rákos Péter, aki a kéménymeséket írta, neki volt egy olyan epizódja a kéménymeséknek, hogy a könyveknek, meg a tárgyaknak így lelket adott, vagy valami hasonló ötlet volt az egyik epizódban, és megszólalt a könyv, és elmondta az érzéseit. Jó.
Oké. Na, mi van még? Ó, van itt még egy matrica, egy ilyen focis, Bolívia. Ez egy rágós papír volt. Na aztán, hát ezt már egy az egybe kiveszem, nincs is több. Jó. Na van itt még egy szótár, rejtvényfejtő. Mini szótár, hát ez gondolom ilyen segéd lett a rejtvényfejtősöknek. Gondolom autójelzések, nevek, álnevek, stb. Hát amit szoktak kérdezni a rejtvényújságokban. Na nézzük ezt. Hát ez egy kicsit szakadt, nem is kicsit. Na. Nils Holgersson. Jó. Ó, és itt egy kis növényhatározó, ez is talán a 90-es évekből. Igen. Szerettem az ilyesmiket. Jó, ez is egy hasznos. Volt ebből több is. Ó, és itt egy technika. Mégpedig 87-ből, kérem szépen. Ja, igen, ez is ismerős lehet. Sokaknak még talán ez egy külön videót is megérdemel. Igen, erről fogok szerintem külön videót készíteni. Imádtam a technika órát, és ezeket így fellapozni. Biztos ismerős így. Ó, pont ilyen kulcstartót csináltunk fából. Ráspoly segítségével, fűrész segítségével. Szegény tanárbácsink tavaly elhunyt, aki ezt tanította nekünk. Jó, ez megér egy külön videót is majd. Ó, ezt nézzétek, Indiana Jones, 52 forint, filmképregény, nagyon vastag, mármint ahhoz képest, hogy egy kis újságocska, előkészületben, ezek, Ninja Mester. Na nézzünk bele, nagyjából. Na, fekete-fehér. Izgalmas, Zeppelin léghajó. Oké, na nézzünk, van itt egy olyan, hogy visszatérés a Földre. 64 oldalon 3 színes képregény, és hát hátulján titok a világ tetején. Nagy rajongói voltak ezeknek, mint a Galactica magazinoknak. Egyszer papírgyűjtés volt az iskolában, ahol dolgoztam. Na és ez az utolsó Vinettu. És valaki hát kidobott szinte érintetlen, tehát nem voltak nagyon gyűrött formában a galaktikák, legalább vagy 20-30 számot. Hát mivel én nem voltam galaktika rajongó, így jó kis pénzért megváltam tőle, és volt, aki megvegye. Én inkább a hahótákat gyűjtöttem. Na, ennyit szerettem volna nektek mutatni. Ja, és hát most jön a lutra ragasztás. Így megnézzük, hogy ezek megvannak-e az albumomban. Itt az albumom, hát, mint látjátok, szinte tele van, csak néhány kép hiányzik. Hát azt csináljuk, hogy ezeket én most felfordítom, és sorba rendezem. Hogy van ez? Az egyik ilyen rózsaszínes, a másik meg olyan. Gyermekkávé, az amatkávé keksz gyártó, ezzel is nyerhet, szóval még reklámozták azt is. Jó. Na. Felfordítottam őket. Találtam egy 39-est, ami egy másik lutrából való, nem tudom melyikből. Na nézzük. Ja, nem raktam sorba. Akkor már is sorba rakjuk. Na. Így már rendben van. Na nézzük. A 17-es az első. Azt mondja, hogy jaj, nehéz lesz megtalálni a 17-es, basszus, hogy nem látom a számokat. Na, akkor megnézzük a kutyát. Igen, ez megvan. Ja, itt vannak a számai. Hol a szagár? Hát akkor ez majd értékesítésre kerül egy lutrás Facebook oldalon. Nézzük, 22-es, szerintem ez is megvan. Igen, itt van. Jó, skótjuhász. Akkor ezt is ide. 55-ös, az egy ilyen. Hát persze, hogy ez is megvan, a látás. Jaj, kár, nem baj. Hát szinte mindet kigyűjtöttem, azt hiszem 1 vagy 2 csomag híja volt, és úgy volt, hogy küldik, tehát be kellett küldeni valamit, hogy na kigyűjtöttem, és 1-2 híja volt. Ó, az is megvan, séta. De nem küldtek aztán semmit. 110-es. Lássuk csak. Az itt lesz. Ó, az is megvan. Na, ezt is akkor. Hát eddig nincs szerencsém. A 149-es jön egy cica.
Nézzük csak. Az is megvan itt vanni. Tadám. Jaj, de kár. Na nem baj. 165. Ez is megvan. Ezt ismerem, ezt már láttam. Ez itt lesz bal oldalt. Mindjárt. Azt hiszem most, nem? Nem. Ja, itt ilyen mesés rajzos részek vannak. Hol vagy, cizuska? Hanyas? 165. Hát akkor azt már elhagytam. Nézzük csak még egyszer. Hogy kerülhette el a fia? Hát itt van. Kár. Na nem baj. 160. Az meg az alja, basszus, hát akkor ez így megvolt. Aha. Na, nagy kár. Nem baj. 179-es. Az pedig itt van. Igen, keleti macska. A fenébe már, hogy nem tud lenni köztük egy olyan 217-es. Na hát innen hiányzott egy, de szerintem ez megvolt a rajzos macskáknál. Igen, pont ott van. A fenébe, jaj, már csak 4-es éjjel van. Na, mint a utolsó sorolásnál. 250-es. Ez a következő oldalon lesz. Vagy nem? Ja nem, ez pont egyel arrébb. Hoppa. Igen, ez is megvan. Íme a házi macska. Nagyon jó. 281-es, egy ilyen kis madárka. Ez is megvan, de hol is? Jotni, csóka. Imádtam ezeket, amikor ilyen alakzatokba kellett beragasztani. Kár, hogy nem a lepke volt meg. Jaj, már csak 2 van. 286, az is itt van. Az is megvan. Galambok. Nagy kár. Na, az utolsó. Egy Doki bácsi, 343-as. A fenébe. Itt is hiányzik 2. A Leguán és a béka. És a doktor úr is megvan. Hát, nagyszerű. Jó, hát akkor ezeket majd meghirdetem a Lutra oldalon. Na jó. Akkor ezzel nem volt szerencsém, de legalább egy kis nosztalgiát tartottunk a Lutra albumnak is. Hát kedves nosztalgiázni kedvelő társaság, ezeket a kis kincseket szerettem volna bemutatni nektek. Remélem, hogy még jó néhányan meg fognak keresni, akik ismernek ilyen padlás leletek ürügyén, mert nagyon sok kincsre lehet bukkani. Hát igaz, hogy némelyik ilyen viharvert és szakadt, na de nem az a lényeg, hanem hogy felidézi a boldog gyermekkorunkat. Remélem, ebben mind egyetértetek velem. Ha van bármivel kapcsolatos emléketek, akár a kifestővel, vagy az énekzenekönyvvel, vagy a dörmögővel, a képregényekkel, vagy a lutrával, akkor írjátok meg kommentben. Sziasztok!